Sziasztok gyerekek, én Dani vagyok, és ez egy újabb videó lenne, amiben Clash Royale-ozni fogunk. Ez egy újabb sorozat, első része, én ezt sorozatnak indítom, remélem sok rész lesz. A nevemet ne nézzétek, az egyik barátom elvette a telefonomat és átnevezte, szóval, és nem bírom átnevezni magam, lássátok, change name, nem bírom. Szóval nem bírom átnevezni magam, de remélem, hogy titeket nem fog zavarni. A Czörög Rágyi Vinci klánban vagyok, és ma egy troll deckkel fogunk játszani. Ez a deck. Nem mondom előre, hogy miért troll, majd szerintem rá fogtok jönni. Na. Szerintem egy Classic Challenge-et fogunk indítani. Hangot levettem, hogy lehessen hallani engem. Na. Megvárom, hogy letegyen valamit. Akkor hátra egy witch. Mert ott jön egy miner. Jó. Egy giant skeleton. És azt pedig poisonnal fogom. Na. Poison azért eléggé leviszi a HP-jukat, csak a giant skeleton meg ne hallja. Jó, meghal, de legalább valami ír. Jó. Na, majd most ezt a pusht elindítottam, mert kell a Skarmi, az Arrows és a Valkyrie. Na, szerintem mindjárt ki fogjátok találni, hogy miért nevezik troll decknek ezt a decket. Megvárjuk, hogy letegyen valami, Giant Skeleton. Innen lefogok egy Inferno Tower-t. Ide. Ezt pedig Valkyrie-vel fogom. Nem, elrontottam. Nem baj. Miért észreveszitek, hogy miért troll deck? Szerintem, hogyha kiküldöm a rakitot, már tudjátok. De nem kellett volna kiküldeni. De jól van. Nem baj. De ennek a decknek a lényege szerintem már ki is találtátok, hogy mindig csak védekezek, és mikor 10 elixírem van, akkor rakitot. Szóval rakittal pusholok csak, vagyis támadok. 3 muski, ez csak sima poisonnal. Ja, remélem elég lesz. Ajaj. Jó. Ott a Valkyrie elintéz mindent a Valkyrie. Lássátok, szóval megvárom a 10 elixírt, akkor rakitozni fogok, és csak rakittal fogok támadni. Megvolt a 10. Inferno Tower 20 be. Jó. 600 HP-je van még csak. És igen, elrontottuk a védekezést, és ezt a meccset elveszítettük. Szóval ez a deck nem is az, hogy nyerj, hanem hogy szórakozz. Szóval most ezt lehet nem nyertük, de például lehet a következőt megnyerjük. De ez a videó nem is azért készült, hogy most minden egyes meccset megnyerjünk. Azért is mentem Classic Challenge, de menjünk még egyet. Szóval, ha nem vagy, tudjátok pazarolni, vagyis nem úgy pazarolni, hanem tudjátok, szóval ne fogyasszátok annyi elixíreteket, hanem inkább tartsátok meg, mert az előbb is kiküldtem a rakitot, és rögtön indított egy pusht, és már lerombolt a váramat. Ezt meg megint elrontottam, de nem tudom hogy. Megvárom a 10 elixírt. Megvan a 10 elixír, akkor baloldali tornyot fogjuk támadni itt. Meg is van. Oda.
Egy olyan. Jó. Egy ilyen. Ide pedig egy ilyen. Ez a tower megvan. Az a baj, gyerekek, hogy én még most találtam ezt a interneten. Szóval még nem tudok vele annyira játszani. De a Valkyrie az azért tud sebezni, meg még az a Skarmi is. Nagyon jó, gyerekek. Nagyon jó. Megint megvárjuk, a letegyen valamit. Szóval ennek a decknek csak az a lényeg, hogy védünk és rakittal támadjuk a tornyát. Igaz, egy pár gyereknek nehéz, például nekem is nehéz ez, mert ugye nekem deckemet majd ez a csata után megmutatom. Nekem a deckem olyan például, hogyha jobb oldali tornyat lerombolom, középre beteszem a 3 muskétást, és a bal torony is megvan. Na, nem tesz semmit. De megvárom, épp akkor is megvárom. Jaj, de nem szabadna. Neki már van egy tornya. Mi poison? Afko? Afko, jó. Megnyertük. Afkola a gyerek, akivel játszunk, szóval ez... most komoly Afkosz. Jó, nem Afkosz. Húzd be. Jó. Valkyrie-t raktam oda. Húha. Azt mondom. Nem áll. Skarmi, lag. Elnézést. Jó. Jó. De nem csak rakittal támadok, szóval lássátok, hogy a maradék, például letettem a witchet meg a Scar, ugye maradt, és akkor rögtön támadtam azt a várat, szóval nem mindig csak rakittal, szóval most gondolom valakinek nem is tetszik, mert csak rakittal lehet támadni, nem csak rakittal, hanem például most is kitettem a Giant Skeleton, maradt HP-ja, az meg megy, szóval megint Skarmi, Witch, Valkyrie ott van, ugye meghal a Golem, meg a Hog is, lássátok, én meg rögtön rakitozom a főtornyát. És akkor maradék, ugye karakterok, azok pedig támadják. Ez pedig a Witch, az jó, ami ott van. Na, megint megvárjuk, hogy letegyen valamit. 1 percünk van még. Bőven van időnk. Megvárjuk, hogy letegyen valamit. Szerintem Hogot vagy Prince-t fog, vagy Pekkát. Mi nem jön be? Ja, azért. Ez meg a Witch-et úgy. Oda bigyesszük. És ez a torony szerintem megvan. Így van. Most még nincs. Szerintem meg lesz. Rakit. Poison. Szóval lássátok, gyerek, hogy csak védtem, és a maradék, ugye karakterok, például a Valkyrie, Skarmi vagy a Witch, és azzal támadtam, és így vártuk le a tornyát. Szóval azért hívják ezt troll decknek. Na, meg is mutatom a saját deckemet, ami nekem nagyon beválik. Ami nekem tetszik. Ugye Arena Hitbe jutottam fel ezzel a deckkel, jó van, nem csak ezzel, de na. A normális deckem az ez. Golem, esdek, hogos, ami vegyes, szóval ott a Golem, Skarmi, Witch, Lighting, ott a Hog, Zep, Elite Barbie, meg a 3 muskítás. Ugye van Legendary, csak egy.
azért még sok kártyám nincs meg, de nem sokára fogok kapni Super Magical-t, a barátom épp az előbb bírt, hogy kapott egy Sparky Super Magical-ból. De a Sparky is jó, nem tudom, hogy miért fikázzák, hogy a Sparky rossz, meg ez az. Szerintem jó, hogyha tudod használni, akkor jó. Például a Sparky deckkel nagyon jó. Egyszer voltam Sparky deckkel, ez nem én, hanem a ellenfél, és nem bírtam levelni, szóval ezzel a deckkel sem. Pedig ezzel a deckkel mindig van valamivel támadni vagy védekezni. Menjünk még egy csatát, és legyen 3 csatás ez a videó. Na. Elnézést, hogy ott a jobb és a bal szélén nem tudtam megoldani, valami ott legyen. Azt írjátok bele nekem kommentbe, hogy hogyan kell, mert én nem tudom. Nem tudom egyszerűen azt megoldani. Be ide. Jó. Arrow. Jó. Ma ezt nem bírtam, mert nem volt elixírem, szóval lássátok, ez is kicsit zavaró, hogy nincs mindig elixírünk, de nem baj az. Rakitot várjuk. Ha szeretnétek még ilyen troll deckes sorozat folytatást, akkor jelezzétek egy lájkkal és egy feliratkozással. Szerintem én Rakit és Poison. Az a torony megvan neki. Na. 12 perce megy a videó. Nem baj, se baj. Giant Skeleton. És akkor készítem az arrow-t. Azt így leerózom. Ebben a deckben az a legjobb, hogy összegyűlik a dupla elixír. Na, most oda teszünk egy Giant Skeleton. Itt szerintem ezt kivédeni nem lehet. Még oda Poison. Mégiscsak kivédte. Ne ide. Jó, gyors, hív le a Skarmikat. Jó. Jó, de gyors egy Skarmi. Ott, hogyha még erózik is, hogy valami, az már késő lesz. Gyerekek, ezt is veszítjük, szóval nem vagyok már jó formában. Szóval nem is azért készült ez a videó, hogy megmutassam, hogy játszok, hanem ez egy troll deck. Szóval, Szóval ebben a deckben az a jó, hogyha például eleve ezzel a deckkel játszol például egy hetet, mert akkor nagyon hogy kell ezzel játszani, meg minden. Én most találtam ezt interneten, vagy YouTube-on, ezt a decket, kipróbálom, megmutatom nektek egy videóba. Nekem egyszer bejött, ugye ebben a videóban, a második csatában azt hiszem, ugye meg is nézzük. Jól emlékszem, igen, ezt veszítettük, nyertük, veszítettük. Szóval ez egy troll deck, mert kiteszem a Witchet, Giant Skeletont, Valkyrie támadásra, amit védekezésre használtam, és megmaradtak, és mennek tovább a Towerre. Akkor ott maradt az Inferno Tower, Skarmi, Poison, Arrow és a Rakit. Szóval itt a támadó leginkább a Rakit.
Szóval mindig ezt használom, majdnem mindig. Támadásra nem mindig. Szóval például már mondtam, hogy hogyha kiteszitek a Witchet, meg a Valkyrit, például, meg a... Jó, Witchet, meg a Valkyrit, azért már sok elég szél lenne, hogyha még a Giant Skeletont is, és akkor mindkettőt kitettétek, azt túlélte, és mennek a Towerre. Az is például egy push. És akkor hozzáteszitek a Poisont, Arrowt, a Skarmit például, vagy a Rakitot, hogy leszedje a, nem tudom, a Witchet, Wizardot. Szóval ezért troll deck, mert mindig bírsz védekezni, szóval ez a védekező troll deck. Na, remélem, hogy tetszett ez a videó. Ha igen, akkor jelezzétek egy lájkkal, egy feliratkozással. Én Dani voltam. Sziasztok!